ez az utazás, ez mennyire befolyásolja az életünket, és így mind a ketten azt érezzük, hogy az életünk ilyen 3-4-szeresére hosszabbodott. Tehát ez a 4-4,5 év, ez ilyen 15 évnek felel meg emlékekbe. És ezt azzal tudnám magyarázni, persze nem vagyok agysebész, meg ilyenek, de hogy szóval, hogyha visszaemlékezel, az agy próbál sűríteni, optimalizálni. És azzal, hogy más helyekre viszed magad, más környezetbe, más közösségekbe, ezzel az agy nem tudja ugyanoda beskatujázni azt, amit történik veled, szóval új helyeket keres. És hogyha visszagondolok, hogy tavaly mi volt, az kb. 4 évvel ezelőttre emlékszek, pedig az csak tavaly volt, de annyi minden történt azóta, hogy az agyamnak nincs hova ugyanarra a helyre raktárolni, szóval új és új helyekre tárolja a dolgokat. Ez mindenkinek, akinek akarom reklámozni a digitál nomádkodást, ez az egyik, hogy annyira megnőtt az én életem, meg nem csak az enyém, akivel beszél egy digitál nomád, az kb. Mindenki ezt mondja,